Tájka Intercity vonat a 12. vágányról azonnal indul. Kérjük, fejezzék be a beszállást. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonat ajtajai önműködően záródnak. Kérjük, vigyázzanak a fel- és leszállásnál. Kedves utasainkat és a vonatra várakozókat, hogy a menetrend szerint 8 óra 55 perckor jövőről érkező személyvonat technikai okok miatt előreláthatóan 5 percet késik. A késésért szíves türelmüket és megértésüket kérjük. Transzilvánia Intercity vonat indul Bökösháznál Brassóba, közvetlen kocsikkal Bökösháznára 9 óra 10 perckor 10 perc múlva a 7. vágányról. A vonat Bökösháznáig csak Szolnok, Mezőtúr, Gyoma, Petőberé, Békéscsaba és Pékegyháza állomásokon áll meg. Nemzetközi forgalomban éjjeli váltása kötelező. A Bökösháznáig közlekedő 423-as számú kocsi Intercity út és eljegyel vehető igénybe. A Brassói közlekedő kocsik számadása a vonat elején 435-ös számmal kezdődik. A Bökösháznára közlekedő 423-as számú kocsik a vonat közepén található. A vonat végén található Bökösháznáig közlekedő kocsik eljegyező vehetők igénybe. Felhívjuk figyelmüket, hogy a vonat utolsó kocsiját lekapcsolják. Kérjük, győződjenek meg arról, hogy a helyes vonatra szálljanak fel. Személyvonat érkezik Gödöllőről a 3. vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Személyvonat érkezik Gödöllőről a 3. vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Személyvonat érkezik Gödöllőről a 3. vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Jászmin Intercity vonat indul Nyíregyházára 9 óra 30 perckor 28 perc múlva a 8. vágányról. A vonat Nyíregyházáig csak Füzesaboly, Miskolc, Tiszai, Szerencs és Tokaj állomáson áll meg. A vonat Nyíregyházától Debrecenen át Budapest nyugati pályaudvarig közlekedik tovább. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a vonatok Intercity út és helyjegyváltása kötelező. A kocsik számozása a vonat végén 10-es számmal kezdődik. Az 5. vágányról a szerelvényt kihúzzák, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. Az 5. vágányról a szerelvényt kihúzzák, a vágány mellett kérjük vigyázzanak.